Szervusztok, jó napot kívánok! Üdvözlök minden csatornára feliratkozót, és üdvözlök mindenkit, aki véletlenül a YouTube-on belebotlik ebbe a csatornába, amit egy öregember csinál, és nem YouTuber, hanem csak egy hobbista. A képernyőtökön ugye most Suzuki motor alkatrészeket láttok, de ebben a, hát reményem szerint hosszú videóban most nem Suzuki motorépítésről lesz szó, hanem teljesen másról, egy másik autótípusról. Nem is tudom, hogy hol kezdjem. Nem mostanra nyúlik vissza ennek a felvételnek a története, hanem azt lehet mondani, lehet, hogy lelövi majd a YouTube, mert belehaladszik a rádiót, meglátjuk. Szóval, hogy ennek a videónak, amit most csinálok, ennek a története igazából tavaly nyárra nyúlik vissza, azt lehet mondani, de még azt mondom, hogy sarkítok is. Tavaly nyáron kezdtem én nézegetni már ezeket az autókat, és még van egy márkatárs, akivel pár értekezést csináltunk, vagy pár ilyen szóváltást, írásba váltottunk információt egymással, megmutattam neki linken autót, bár az nem ilyen típus volt, hanem régebbi, amilyen az övé. Na mindegy, lényeg az, hogy én arra szoktam fogni szerintem ilyen nyára, 25 nyára. Aztán igazából ez egy sarkítás, mert amikor úgy nagyon ráfeküdtem, akkor az már ilyen szeptember volt. Azt hiszem, hogy szeptember második, harmadik hete. Az azt jelenti, hogy nagyon ráfeküdtem, hogy konkrét autókat kezdtem el nézni. Külföldi oldalakon is nagyon sokat néztem a tutti.ch-t, akkor nagyon sokat néztem a Mobilét, akkor a Willhabent, azt mondjuk nem tudom miért, de a Willhabent is, és még a Subitót is néztem, és gyakorlatilag akkor szeptemberben arra kellett rájönnöm, hogy nem tudok, nem érdemes külföldről hozni ilyen autót, mert ez az autó Magyarországon olcsóbb, mint külföldön. Vagy nagyon talán ki kell fogni külföldön egy hibásat, vagy én nem is tudom, de egész egyszerűen, hogy az európai árakat én így összeraktam fejbe, a nyugat-európai árakat, egész egyszerűen nem jött ki a matek. Arra jutottam, hogy drágábbak, mint Magyarországon. Aztán volt, hogy lecsúsztam kettőről, hát mondjuk az egyiknek annak nem is probléma, hogy arról lecsúsztam, a másik azt úgy jobban akartam, de aztán arról is lecsúsztam, meg sokat igazából gondolkodtam rajta. Aztán ugye fölhívtam a srácot, akkor tényleg még sokat húztam az időt és agyaltam, és amikor már másodszorra fölhívtam, akkor azt mondta, hogy elkelt, sőt, ráadásul nem is volt túl, hogy mondjam, kedves, mert azt mondta konkrétan, hogy ami az én fejemben van, amit én szeretnék, azt felejtsem el, mert az majdnem úgy lehetetlen. Hát legalábbis annyi összegkeretig, amit én akarok rá szánni, azt mondta, hogy szerinte az úgy lehetetlen. Aztán ugye nyilván nekem is benne volt a tudatomban, hogy külföldről hozni azért ez nehéz, abba, hogy beleférjen. Abba a keretbe, hogy beleférjen, ami az én fejemben van. Szóval, japán autóról lesz szó, már nem sokáig ígérem, már nem sokáig kell néznetek ezt a állóképet, ami a Suzuki motoralkatrészek. Japán autóról lesz szó, igazából mi volt? A két Mitsubishi Space Wagon, meg a Space Runner-t nagyon imádtam, nagyon szerettem. Aztán igazából az SX4 után, nem tudom, az S-Cross után, SX4 S-Cross után mi volt? Ja, előtte volt még a Hyundai Santamo, ami szintén egy Space Wagon, csak ugye hát eladták a koreaiaknak, de annak tekinthető. És akkor talán jött a Honda, igen, az SX4 S-Cross után azt hiszem, hogy a Honda jött.
a Honda Civic. Hát figyeljetek ide, én nem akarok megbántani Honda tulajdonosokat, és tisztában vagyok vele, hogy a 6. generációs Honda Civicről beszélünk. A 6. generációs Honda Civic egy nagyon-nagyon jó autó. Azt is tudom, hogy hatalmas rajongó tábora van a világon szerteszét, Japánba, Kanjo, Japántól, Amerikáig, tehát megőrülnek a 6. generációs Honda Civic tunerek, és tényleg ízléses autókat csinálnak, de minden sértés nélkül azt tudom mondani, hogy sajnos nekem 54 évesen ez a Honda Civic 6. generáció, hát finoman szólva, nem lopta bele magát a szívembe. Betudható annak is, hogy 1.4-es volt, de nem az 1.4-essége egyébként, hanem egész egyszerűen ilyen nagyon-nagyon-nagyon őrültként nem szólított meg, tehát az érzékszerveimre nem hatott az autó valahogy. És nem is nagyon foglalkoztam vele. Azt úgy képzeljétek el, hogy most enyhén fogalmazok, hogy nem foglalkoztam vele, mert ugye az 2024. augusztusban vettem, 1 hónap volt a papírozása, és emlékezzetek vissza, az első felvételen, amin szerepel a Honda Civic, az gyakorlatilag az a felvétel, amikor én azt hazahoztam magyar rendszámmal, és a nevemen volt, regisztrációs adó befizetve, stb. És elég volt gyakorlatilag az a 110 kilométer, még nem is volt lemosva se. Elég volt nekem az a 110 kilométer, hogy azon a videón, amikor megkaptam az autót, 110 kilométer után visszakereshető, azt mondom, hogy hát, ha valakinek kell, akkor viheti. Egész egyszerűen az autósságomat, az őrültségemet nem érintette meg az a Civic. Elismerem, biztos, hogy jó autó, nekem valahogy az túl hétköznapi volt, vagy nem tudom megfogalmazni, nem nagy képűség, de túl hétköznapi volt. Szóval akkor volt a Civic, és akkor most szintén egy japán autó került be a garázsba, és egy japán autót néztem, amit ugye mondtam, hogy tavaly nyárra vezethető vissza, de azt mondom, hogy inkább 25. szeptembertől feküdtem rá jobban, így most ismételve magamat. Ez az autó pedig nem más, hanem egy szintén japán márka, visszahúzom a optikát, az pedig Subaru. És most a Subaruról lesz ebben a hosszú videóban szó. Be fogom majd mutatni az autót, átnézzük közösen. Ez most egy kicsit szintén sarkítás, mert én körülbelül 1 órával ezelőtt már átnéztem, és akkor így a 1 órával ezelőtt átnéztem, és ezen a felvétel nekem gyakorlatilag a második lesz, és így szeretném akkor nektek bemutatni. De mielőtt még elkezdem ezt a Subaru bemutatást, elmondom az egésznek a sztoriát egy kicsit, hogy mi is ennek az autónak a története. Most sokáig fogjátok látni ezt a csúnya alját, látjátok, itt van, hogy Subaru. Szóval röviden az autó történetéről, de hát elkezdem a sztorimat, és nem bírom abba hagyni, mert engem le se lehet lőni igazából, ha elkezdek dumálni. Az autó története, hogy hát most nem tudom, hogy mondjam, vagy egy család, egy srác behozta ezt az autót Svájcból. Mondjuk úgy, hogy egy család behozta az autót Svájcból, de egy srác behozta. Egész komoly autókkal foglalkozik, és a garázsában olyan autók álltak, hogy Maserati, Jaguar, Teslák, szóval nem ez az alsó polcos és olcsó kategóriás autók, és inkább azt mondom, hogy fiatal autók. Szóval, hogy behozták ők ezt a Subarut Svájcból. Ez egy vezetett szervizkönyves autó, 2024-ig, ugye most 26-ot írunk, 2024-ig van vezetve a szervizkönyve. Behozták, 2025. júliust írunk. Tehát azt lehet mondani, hogy ugye tavaly nyár óta ez az autó itt van Magyarországon svájci papírokkal, és behozták, akkor úgy gondolták, hogy ők üzembe helyezik, és akkor használják, vagyis hát a gyerek használja, gondolom.
De majd, ha nézi a videót a Krisztián, akkor majd, ha butaságot mondok, én ugye rá tudok hagyatkozni, amit őtőle hallottam. Ugye az édesapjával is vele találkoztam, és amit tőlük hallottam, arra tudok hagyatkozni. És én azt fogom nektek most átadni, amit ők mondtak. Szóval akkor írunk 2025. Júliust, amikor úgy döntenek, hogy akkor ezt a kocsit üzembe helyezik. Elvitték műszaki vizsgára a Nemzeti Közlekedési Hatósághoz, és az első vizsgáról a kocsit úgy dobták ki, mint macskát kakilni. Tehát abszolút tökéletes bukta volt ez az autó műszaki vizsgán. Hát most gondold el, akkor olyan autókkal foglalkozik, hogy ilyen Jaguar, Maserati, meg Tesla fiatal autókkal. Na mindegy, lényeg az, hogy nem ment át az autó, hanem kidobták műszaki vizsgáról. Elmondta a Krisztián, hogy mi volt a műszaki vizsgán, és miért dobták ki, de egyáltalán nem lekövethetetlen, mert fölmész a szüfre, és mondja, hogy Nemzeti Közlekedési Hatóság minden műszaki vizsgán, ha bármiért bukik az autó, onnantól lekövethető. Megbukott az autó, innentől figyelőre került, és gyakorlatilag szigorított vizsga várt rá. Amiért az autó megbukott, az pedig ebben az esetben a rozsda volt, az autó két küszöbén található rozsda, a két hátsó kerék előtt található rozsda és a küszöbén található rozsda, ez volt a fő indok. A másik indok volt az, hogy a kipufogón volt repedés, és egy összeillesztésnél rossz volt a kipufogó, és beírták az adatlapra, hogy súlyos hiányosság, a kipufogó gáz bejuthat az utastérbe. Tehát a kocsi elhasalt, megbukott, kidobták. Ezt így nem lehet, azt mondták. Akkor a család, Krisztián elkezdtek keresni lakatost. Telt múlt az idő, találtak lakatost. Az ő elmondása szerint szintén csak azt mondom, amit tőle hallottam. Egy 60x éves bácsit találtak, aki elvállalta, hogy megcsinálja a küszöböket és a hátsó kerék előtti részt. Akkor elvitték hozzá, megcsinálták a küszöböket és a hátsó kerék előtti részt, akkor utána elkezdtek keresni fényezőt, akkor találtak fényezőt, vagy hát gondolom akkor is telt az idő, találtak fényezőt, megcsinálta a fényező, amit kellett rajta esetleg utána javítani, és mi volt még, a kipufogót ugye megcsinálták, amit majd ugye meg fogok nektek mutatni. Hát az nem üti meg az én minőségi szintemet, és azt mondom, hogy inkább nevezhető egy ideiglenes javításnak, de hát mivel, hogy figyelőn volt az autó, és szigorított vizsgán ment, tehát biztos, hogy megfelelt a vizsgán, de az én minőségi elvárásomnak nem felel meg az a javítás. Majd mutatom. Elkészült ez a javítás az autón, mikor is elvitték újra műszaki vizsgára. Azt hiszem, hogy júliustól eltelt az idő, ha minden igaz, novemberig, igen, november végéig. November vége előtt egy pár nappal elkerült az autó vizsgára. Ahogy elkerült a vizsgára az autó, a vizsgasoron, vizsga közben, ugye ez egy szigorított vizsga, figyelőn volt, elromlott a töltés, tehát elromlott a generátor, elment a kocsiról a töltés, és égett a check engine lámpa, és négykerékhajtás vizsgálatánál nem működött a kilométer-óra, ami addig működött, de ott a vizsgán nem működött. Na most ez azt jelenti, hogy ez egy szigorított vizsga volt, hogy az autó újra megbukott. Ez némi sarkítás, mert hogy nem buktatták meg a kocsit, hanem adtak rá műszaki vizsgát, tehát hogy átment az autó, mert ez már nem életbevágóan súlyos közlekedési hiba, hanem pár hónapra kapott műszaki vizsgát, és szintén új műszaki vizsgára kötelezték, bemutatásra kötelezték, és új műszaki vizsgára kötelezték x időn belül. Ezt most így fejből nem tudom, hogy mennyi időn belül, de azt hiszem ilyenkor fél évet adnak, vagy lehet negyed évet adnak, nem tudom. Ekkor írtak a Krisztiánék ugye november végét, és akkor keresni kellett nekik egy autószerelőt, találtak egy ismerős autószerelőt, aki kiszerelte a generátort, teljesen felújították a generátort, visszaszerelték a generátort, és akkor megcsinálták a kilométer órának
működését, ami egy sebességjeladó szenzor, vagy egy sebességjeladó szenzor hiba volt, és azt cserélni kellett, tehát nem javítani, hanem cserélni kellett. Aztán vitték volna műszakira, de akkor már karácsony volt, karácsony-szilveszter között már nem volt vizsgaidőpont, vagy nem volt hely, és 2026-ot írunk, ugye ezt az autót én már kinéztem 25 decemberben, igen. Talán november végén, azt hiszem november végén, nem, decemberben. Decemberben néztem ki ezt, 25 decemberben. Szóval, hogy 26-ot írunk, és akkor 26. január 8-án be kellett mutatni az NKH-nál, és szintén egy ilyen szigorított műszaki vizsgán már megfelelt, és mondjuk úgy, hogy honosodott, és megkapta a hivatalos 2 év műszaki vizsgát, úgyhogy 2020, mi van ma 26, 28. január 8-áig érvényes a műszakia. Meg fogom most mutatni akkor az autót. Nézzétek el nekem, hogy a múlt héten valamikor tönkrement a fénykardom, úgyhogy most csak a telefonnak a lámpájával fogjuk átnézni. 2 dolog jut eszembe még a Subaruról, hogy nagy átlagban ugye azt szokták mondani a Subarura, hogy kerülni kell, tehát igazából nincs jó híre. Japán autó, ugye lehet az Mazda, Subaru, Honda, Toyota, Suzuki, Mitsubishi, mindegyik autó rommá rohad. És szeretném azért nektek felhívni a figyelmeteket, majd ha megnézzük ennek a kocsinak az alját és átvizsgáljuk, hogy egy japán autóról beszélünk, és 25 éves. Tehát azt ne feledjük el, hogy nem egy 8 éves autó van a képen, meg nem egy 15-16 éves autó van a képen vagyis a felvételen, hanem egy 25 éves japán autóról beszélünk, ami Svájcba járt, gyakorlatilag hegyközelben, és nem is kevés kilométert, a futás kilométer nem is olyan nagyon kevés, ugyan vezetett szervizkönyves, mint mondtam, 24 de mégiscsak egy 25 éves autóról beszélünk. Tehát majd kérettetik úgy nézni a felvételt, hogy nem egy 8 meg 16 éves autó, hanem 25 és japán. Szóval a Subaru. Azt szokták mondani a Subarura, hogy úgy vegyél Subarut, hogyha már tönkrement a motorja, és egy hozzáértő Subaru szerviz jó szaktudással generálozta a motorját, vagy így vegyél meg egy Subarut műszakilag, vagy pedig úgy vegyél meg egy Subarut, ami motorhibás és rossz a motorja, mert hogy nem fogod megúszni, hogy ne nálad menjen tönkre. Ugye mondtam nektek, hogy hát nem túlzottan a lelkemet nem túlzoltan hatotta meg a Honda Civic, és nem nagyon az én öreg boomer autós érzékszerveimet és lelkemet és autósságomat nem tudta megérinteni az a Civic. Ugye ellenben azokkal az autókkal, amit ugye 20-30 éve veszek, ugye az a 200 autó, mindnek valamilyen minimális eltérésének kell lenni az átlaghoz. És ugye itt most beszúrok nektek két örök mondásunkat az autós gyűjtőismerősökkel és a régi autós cimborákkal. Az egyik a Miki, aki ugye BMW-ket, MS BMW-ket gyűjt, és a Miki mondta, nem most, tehát nem mostani mondás, a Mikinek ez a mondása, amikor beszélgettünk régen 30 évvel ezelőtt, hogy András, ne álljunk be a sorba. Tehát ne azokat az autókat vegyük, mint az átlagember, akinek A-ból B-be kell, hanem egy autós ember olyan autót vesz, ami beszél neki, hat az érzékszerveire, valamilyen szinten megfogja vagy megérinti, és ezt nem tudta a Honda Civic. Tehát az örök mondás, hogy ne állj be a sorba. A másik, a Gyurika, szintén autógyűjtő barátom és GT-is barátom. A Gyurika pedig szokta mondani, és abszolút, ő még egyébként nem tud erről a Subaruról, de hogy a Gyurika szokta mondani, és abszolút érvényes erre a Subarura, hogy ezt most értsd jól, autósként mondom ezt, és autósként kell kezelni ezt, hogy szeretjük, ha fáj. Azért veszünk olyan autót, amivel van munka és amivel van mit csinálni, mert szeretjük, ha fáj. Ezt most pozitívan értsed, ne negatívan. És a Subaru abszolút ennek is megfelel. Úgyhogy ez csak egy ilyen kitérő volt, nincs köze az autóhoz, de mégis egy kicsit. Szóval én itt most bekapcsolom húha, tudnám, hogy kell bekapcsolni, de jó lenne. Leállítom, és akkor megpróbálom bekapcsolni a vakut.
vagyis nem a vakut, hanem a telefonnak a lámpáját, vagy igen, amivel fényt tudunk csinálni. Szóval 2001-es évjáratú autó, ez egy Subaru Impreza VRX típus, 2 literes boxer, 4x4-es turbo, ez egy belépő szint, tehát nem a felső változat, hanem ez egy belépő szint, helyén kell kezelni a dolgokat. Úgyhogy nézzük alulról, hogy milyen állapotban van. Hát először is nagyon be van burkolva, ugye tudjuk, hogy itt van a boxer, és itt vannak lent egészen alacsonyan a gyertyák és a trafó, tehát ez az autó olyan módon be van burkolva, hogy külön a motoron van vagy 30-40 darab ilyen patent, és az egész motor alulról be van burkolva, egész a kerekekig. Ugye itt nagyon ügyelni kell arra, hogyha megy vízbe és sárba, sóba, akkor ne csapjon föl. Van rajta szerelőnyílásból, hát van itt 40 patent, van egy szerelőnyílásból legalább a motortálcán szerintem 3 vagy 4, mert itt van egy szerelőnyílás leszedhető, itt van egy szerelőnyílás, itt van egy szerelőnyílás, és külön a motoron kívül még be van burkolva a váltó is egy hatalmas nagy műanyaggal, egészen oda hátra látszik, hogy a váltó is egy műanyag burkolata van alulról védve. Mielőtt bemegyünk az aljára, és alá megyünk, ugye azt tudjátok, hogy mondtam, hogy ez svájci autó, és hát ugye biztos láttatok már agyonsózott utakon járt osztrák autót, meg szintén sózott német utakon járt német autót. Hát nem tudom, hogy Svájc mennyivel jobb, hogy sóznak, mert nem vagyok járatos az országban, meg a kantonokban, hogy mennyire veszik komolyan a sózást. De ezek az autók 25 éves korukban olyan erősen szoktak rozsdásodni, nem csak a karosszéria, hanem a futómű, a bölcső, minden, tehát olyan elképesztő képeket szoktunk látni ilyen idős autókról, japán autókról, hogy az embernek az esze megáll, hogy le kell szedni a komplett bölcsőt, futóművet, homokszóratni, újra színteresztetni, stb. Tehát ilyen igen-igen rossz állapotban is szoktak lenni ezek a nagyon-nagyon idős japán autók, pláne hogyha olyan környezetben használták. Ugye ennek megvan a szervizkönyve, azt is tudjuk, hogy hol adták el. Fél napomba tartott lefordítani, ugye 2001-től 2008-ig csak Subaru szerviz bejegyzés pecsét van, és nincsen semmilyen részletezve. 2008-tól 24-ig szintén Subaru szerviz pecsét van benne, de már különböző másik szervizek. Tehát 2001-től 8-ig ugyanaz a szerviz, és 2008-tól 24-ig teljesen különböző szervizekbe lett szervizelve, de mindegyik lepecsételve, és hál' Istennek 2008-tól apró betűvel az autón 2008-tól összes cserélt alkatrész németül ugye be volt írva, rengeteg egyébként, nagyon sok, egy délelőttől tartott lefordítani, hogy mit cseréltek benne. Ezt csak azért mondom, hogy ugye annyit megcsináltam, hogy a Google-ön bejelöltem azokat a pontokat, ahol ezt az autót eladták, ahol ezt az autót 25 éven keresztül szervizelték, és ezeket a pontokat én összekötöttem, és gyakorlatilag abszolút kiderült, hogy ugye 4-kerékhajtásról van szó, Subaru 4-kerékhajtás, hogy ezt hegyekbe használták. Tehát ez nem tudom, hogy mennyit ment hóba, sóba valószínű egyébként, hogy keveset, de hogy nem tudom mennyit ment hóba, de hogy nem véletlenül volt Subaru a hegyekbe. Ugye tudjuk, hogy Svájcban szeretik a Subarut, és hát ezt is ugye hegyekbe használtuk, vagy használták, összekötve ugye azokat a pontokat, ahol ez az autó igazolhatóan megfordult. Na, ez már sok volt ez a duma, pedig még sok duma is lesz. 25 évről beszélünk, ne lepődjetek meg, hogy fogtok látni rozsdát, nem is keveset, de azt mondom, hogy az átlaghoz képest nem olyan rossz a helyzet, és azt lehet mondani, hogy tűrhető az állapota. Mondjuk ez egy vonószem, itt még látszik a felirat, itt a bölcsője, le van burkolva, de azért látni fogjátok, hogy ez itt egy apró fennakadás, látni fogjátok, hogy igazából a bölcsők is olyan állapotban szoktak lenni, hogy ezek már mind ilyen leveles rozsda szokott lenni az egész bölcső, és hát itt még azért azt lehet mondani, hogy azért tök jól tartja magát, még a kanyarstabilizátor is, tehát nem lehet azt mondani, hogy az a nagyon-nagyon-nagyon brutális, rommá rohadt dolog. Ugye itt is a másik oldalon is meg tudod nézni.
Ez is a bölcső, ugye ott folyik ki a klímának a klímának a csöve. Ha nem mondok hülyeséget, ja, lehet, hogy nem mondok hülyeséget. Szóval, hogy látod a bölcsőt, látod fönt a nyúlványt, nem mondom, hogy nincs rajta egyáltalán, tehát fogtok látni rozsdát, de az átlaghoz képest szerintem azért jó. Ugye ennek alumínium a lengőkar, és itt is látszik, hogy bölcső, hát már amennyit lehet itt, egy nagyon be van burkolva. Itt többet sajnos nem tudok mutatni, akármit is szeretnék. Amik még szét szoktak rohadva lenni, az a fék alaplemez. Nem mondom, hogy nincs rajta rozsda, de igazából nem az elporlatt és nagyon-nagyon rossz szétporlatt fék. Mondjuk ezen nem is nagyon van ki innen előről féklemez. Meg a hátsók szoktak nagyon tönkre menni. Azok úgy valahogy, ugye az első kerék is hátraveri a sóslét, meg a sót, meg a vizet, és valahol hátul jobban szokott rohadni. Aztán, amit még itt akartam mutatni, ugye itt van a első kerék dob, meg az első kerék mögötti rész, próbálom így messziről mutatni, hogy látszódjon, és igazából ezt a videót ígértem az Ákosnak is, a Szabolcsnak is, meg még nem is tudom kinek, ugye, hogy a javítást is ugye átvesszük. Ez ugye a jobb oldala, ez pedig a szintén első kerék bal oldala. Tehát látszott azért rozsdásodást, itt is látszik, de gyakorlatilag, ha végig, ugye ez most decemberi javítás, és azóta ment hóba, tehát januárban leesett a nagy hó, és ez ment hóba, és fémtiszta, az új fémtiszta lemezt látni, de ha megnézed itt egész végig, egész hátra, amennyire legalábbis tudom rakni a kamerát, majd megyünk hátra is, szóval, hogy nincsen elrohadva, és egész jó a padlólemez is. Az egész padlólemez. Most itt középen ugye nem szokott rohadni, ezt azért nem mutatom. Középen nem szokott. De hogy nézd meg az egész padlóját, nézd meg a nyúlványát is. Látod? Úgyhogy nem az a nagyon elporlatt darab. Itt is ugye az Ákosnak mutatom az egész küszöb és az egész kocsinak az alját, meg a küszöböt. Majd megnézi, aztán ezt ígértem neki. Aztán svájci edition, és azt jelenti, hogy ebbe van egy katalizátor a turbó előtt, egy nagyon mini, egy ilyen kis 7-8 cm 10 centis katalizátor a turbó előtt, az ott van fönt. Megpróbálom fölrakni a telefont. Szóval, hogy ott van a hőpajzs, az a hőpajzs alatt van a turbó, és ott a turbó előtt, ahogy átjön a baloldali hengersorról a jobboldali hengersor, ugye itt átkerül a kocsinak a jobb oldalára, és ott a kipufogó csőbe a turbó előtt van egy darab katalizátor, az egy ilyen kis mini katalizátor, ami nem látszik, de nézzétek meg, hogy minden hővédőlemez megvan. Azért ilyenkor ez már el szokott veszni 25 éves korába. Szóval vagy szétrohad, vagy szétesi a só, vagy szerelésnél elhagyják, vagy nem rakják vissza, vagy leszakad. Szóval, hogy akkor ott van egy katalizátor a turbó előtt, az egy ilyen mini katalizátor, egy folytás gyakorlatilag. Aztán itt van a nagy főkatalizátor, ezzel a burkolattal, a hővédővel, ez a Subaru, gyári Subaru nagy katalizátor. Aztán itt ez elfordul, én is elfordítom a telefont. Aztán elfordul, nézzétek, hogy minden hővédő, minden lemez rajta van, az összes. Ez mind már nem szokott rajta lenni. Meg ugye a Marci mondta, hogy hát nem is látott még gyári Subaru VRX, Subaru kipufogót, mert hogy majdnem mindegyiken széttuningolják, szétrecsen, kicserélik, kivágják a katalizátort. Na hát ebben van három katalizátor. Ugye ez a második katalizátor, és akkor itt jön a cső, és itt van a harmadik katalizátor. 1, 2, 3, harmadik fönt, aztán ott megy tovább a cső, ott is még megvan a porvédő, és ott van egy katalizátornak kinéző dob, ami már csak dob, ez már nem katalizátor, ez is egy rozsdamentes dolog, de ez csak egy kipufogó dob, ugye onnan jön a hővédő, ez csak egy kipufogó dob, ez is rozsdamentes, csak hát a 25 év alatt már
már azért hagyott rajta nyomot az idő. És akkor eljutottunk gyakorlatilag a hátuljához, ahol megbukott, és rossz volt a kipufogó. Ugye van egy kipufogó dob rajta, ami egyetlen, ami nem gyári, ez a nagy 102 centis végződésű olasz gyártmány, ez egy, nem is tudom, 70-es, nem tudom milyen, ez nem tudom, 60-as biztos van, de lehet, hogy ez 102-es, de ez szerintem ilyen 60-as biztos van. Szóval, hogy ez egy Inox-kár Made in Italy, megpróbálom megpucolni, ez egy Inox-kár Made in Italy kipufogó, talán 2003-as gyártás, nem tudom, a 2001-es az autó. Szóval, hogy úgy képzeljétek el, hogy a szervizkönyvben benne volt ennek a kipufogó dobnak a papírja, amivel vették, meg a számla. Sőt, benne volt a nagy légterelő, ami most olyan magasan van, hogy nem érem föl, annak a nagy légterelőnek is megvan a papírja az autóhoz, és a Nemzeti Közlekedési Hatóságnak az embere egyeztette a számot a papíron lévővel, meg a számlán lévővel, meg a szárnyba is van egy szám, ha kinyitod a csomagtérajtót, a szárnyba alul van egy szám, és egyeztette a papíron lévővel, és azt mondta, hogy mivel, hogy egyezik a szám, nem kell elvinni magyar tűvfordításra, hanem azt mondta, hogy ő ezt beírja. Úgyhogy bekerült a forgalmi engedélybe a kipufogódob is, ezentúl már a rendőr nem szólhat érte, mert be van írva, és ugye hát az NKH rendszerébe is szerepel, szám szerint ez az Inox-kár rozsdamentes dob, és az a nagy légterelő, ami ott van fönn a csomagtértetőn. Aztán ugye vissza az aljához, ugye néztük a jobb oldalát, jöttünk végig, ugye itt a padlólemez, itt az a gumidugó be van nyomva, ezt majd ki kell szedni. Amit észrevettem belülről kívülről, be kell fújni zsírral, és akkor felülről valaki nyomja, be kell fújni zsírszprével, itt zsírszprével, valaki felülről rátapos, vagy megnyomja a szőnyeget, és akkor innen csavarhúzóval oldalról, ha be van fújva zsírszprével, akkor visszaugrik. Jó, kicsit be is van nyomva, de akkor visszaugrik, mert itt egy kicsit fönnakadtak vele. Na, visszatérve a javításhoz, ugye a baloldali küszöb, nem, a jobb oldali küszöb csak javítva volt, a baloldali meg cserélve volt novemberben az idős bácsi által. Ugye itt látszik a javítás, le is van fújva, itt még pőre fém a lemez, de ezt majd mutatom, hogy ez nem is biztos, hogy mostani, bár lehet, hogy mostani, mert most ment showba, a januári showba. Szóval, hogy itt a javítás, ennyi látszik belőle, és akkor itt a másik oldal is, szintén az Ákosnak is, meg nem csak neki, hogy ugye itt van az egész padlólemez rész, és akkor lefújták. Ezt leszették, ugye, ez a, hogy hívják, várjátok, egy kicsit visszapróbálom a optikát, amennyire lehet. Ez a hátsó futómű, ez a csavar ki is volt csavarva, ez a hátsó futómű, vagy bölcsőnek a felfüggesztése, és akkor itt a bácsi így csinálta meg az egészet, ezt az új lemezből, és akkor a külső küszöb, egyébként láthatod, hogy ki kell üregvédeni, mert a két lemez közül, most, hogy ment a télen a januári hóbasóba, akkor látszik, hogy megkapta. De egyébként ez lett rajta javítva, és nem kell most már, és akkor így át is ment. Itt szintén a hátsó kerék előtti rész, ez nem friss fújás, meg nem friss és ennyi. Hát itt az üzemanyagtank, ezen is ugye lehet majd pántján is pucolgatni. Padlólemez, aztán szintén itt is nem is hátsó bölcső, hanem gyakorlatilag ez a differenciálmű merevítő. A differenciának a merevítőnek a rögzítése. Ja. Tehát azért láttok rozsdát, 25 évről beszélünk, de még azt lehet mondani, hogy a többi nagyon porrá rohadthoz képest még jó is itt is. Még azt lehet mondani, hogy a lengőkarok is aránylag azt lehet mondani, hogy jók. Tehát nem az a leveles rommá rohadt. Akkor igazából a bölcső szokott, a hátsó bölcső, ez nincs lefújva, ez gyári szín, még itt egy H betű rajta. Szóval nyilván van rajta rozsda,
De ezek úgy el szoktak porladni, ezek a bölcsők, hogy hihetetlen. És ez még azért azt mondom, hogy nem az a nagyon leveles. Aztán mi itt is a lengőkarok, vagy kitámasztókar, hát mondjuk úgy, hogy lengőkar, kitámasztókar. Ezek is. Aztán ami még porrá szokott menni, ezek a fék alaplemezek, hát ezen is van azért minimális felületi korrózió, de ezek a fék alaplemezek azért így porrá szoktak rohadni. Rendesen, nem csak a Subaru-nál, sok autónál, de hát nézd meg. Azért ez annyira nincsen rossz állapotban, megnézzük a túloldalt is. A jobb oldalt, hát azért annyira nem. Nincsen rommá levelesre rohadva. Van benne egy Sachs Super Touring gátló, ja, nem csak hátul, igen. Hátul van benne Sachs Super Touring. Ja, mit akartam mondani? Hát ja, ezeket pucolni kell. Az biztos. Aztán két rozsdát találtam az autón, ami komolyabb, nem hármat. 3 komolyabb rozsdát találtam. Az egyik, az itt hátul, ez a sarok, ezzel biztos, hogy foglalkozni kell. Ez még belülről ilyen felületének látszik, de hát mivel hogy lakatos vagyok, tudom, hogyha ezt szétvered, akkor ezt itt újjá kell építeni, ezt a sarkot. Ezt a részt, erről beszélek. Ez biztos, hogy meg kell ott fölötte. Jó, a hátsó sarok is jó. Ez már itt a műanyag, tehát ez már műanyag lökhárító, és akkor az meg ott a sarka. Úgyhogy jó nagy pucaválást igényel, de ez gyakorlatilag ez az egyik legnagyobb rozsda rajta. Most úgy vétel után. És van még egy másik javítás, az egy sufni tuning. Ugye itt van ez a szénkaniszter tartály, itt a hátsó rész a jobb oldal, ez is csak tiszta kosz, de igazából nem olyan rossz, felületi rozsda van, de annyira nem rossz, viszont itt felfedeztem egy sufni tuningot, ami nem tetszik, ugyanis ott valaki lakatolta azt a részt ott, azt, amit most így mutatok a kezemmel, azt valaki oda lakatolta, de azt le fogom én szedni, mert az nem tetszik. Most lehet, hogy más nem nyúlna hozzá, de az nekem nem tetszik. Mégpedig szétszedtem a komplett belső csomagtartót, kiszedtem a kárpitot, minden burkolatot a csomagtartóból, hogy megnézzem, hogy milyen, és belülről, itt a belső részen látszik a rozsda, ami azt jelenti, hogy valaki kívülről, innen a keréktől csak Svájcba csak ráborított egy javítást oda, de ezt mindenféleképpen le kell szedni, és ezt újra fogom csinálni, mert ez bántja a szememet, úgyhogy ez annyira nem tetszik. Aztán még vissza a fékhez egy kicsit. Nem tudom, mutattam a féket elől, szóval 25 éves autó. Hát nézzétek meg a féktárcsát, szóval erre szokták mondani meg, hát a féknyerget, 25 éves féknyereg. Vagyis hát jó, nem a féknyereg, mert nem tudjuk, hogy mikor, de hogy 25 éves az autó, és erre szokták mondani, hogy azért vannak olyan dolgok az autón, amire azt tudod mondani, hogy volt neki tulajdonosa. Hát most nem tudom, első féktárcsa, hát nyilván van rajta rozsda, az első féktárcsán is, de hát mondjuk nézd meg, tehát én úgy szoktam, hogy általában megállok egy bevásárlóközpont parkolójába, vagy valahol parkolóba, és ülök a kocsiba, és akkor beáll mellém egy nem túlzottan fiatal autó, egy régi autó, akkor általában megnézem a kerekét, meg megnézem a féktárcsát, meg megnézem a féknyergét, hát azért 25 éves korban azért nem így szoktak kinézni. Jó, nyilván ezzel is kell foglalkozni, meg azért ezzel lesz pucolás, meg zsírzás, féknyereg zsírzás, stb. De végül is nem lehet azt mondani, hogy annyira nagyon-nagyon rossz lenne. Ez majd le lesz szedve, a küszöbborítás, és most, hogy látom így vissza magamat, illetve nem magamat, hanem a felvételt. Ugye én itt egy jó 2 hónapja beszélek fekete kocsiról, meg ugye mondtam, hogy ugye januárban, hogy végén, hogy akkor feketét vettem, nem pedig ezüstöt, és hát, srácok, ez egy kék Subaru. Úgyhogy én nem tudom, messziről néz ki feketének, várjál, mert ott nagyon koszos, itt meg nem, de ez igazából egy sötét metálkék.
és simán benéztem, mert tél van, és simán nem láttam napsütésbe, és úgy nézzétek meg, bocsánat, kiröhöghettek, de hogy nem is fekete autót vettem, hanem kéket. Ez egy Subaru sötét metál kék szín. És ezt messziről nézed, akkor fekete. De valójában ez az autó kék, nem fekete. Na, szóval, hogy ez is leszedve, mert úgyse bírom ki, hogy ne nézzek alá. Mit akartam még itt mondani? Hú, nem tudom. Megnéztük, fékeket megnéztük, ugye ott majd mindenféleképpen pucolni kell, látszik is, hogy ott mindig ugye ki lesz szedve majd a gólyaláb és pucolva lesz. Amúgy az egész autót le akarom alvázvédeni, hát alváz és üregvédeni majd, nekem ugye az nem a szakterületem, úgyhogy nem okoz gondot, és ott is majd ugye ki kell pucolni az elsőt is, hátsókat is, a tornyokat meg kell nézni. Még lakatos szemmel, amit akartam, ugye porrá szokott rohadni ez a hátsó kerékjárati ív, ugye látjátok, és még vétel előtt, mikor néztem, ugye ez gyári. A gyáriban van egy ilyen nyomás, tehát nem egy él van itt, hanem van egy ilyen nyomás, egy csík. Ugye ez egy ilyen rápattintható műanyag, vagy gumi? Hát ez szerintem műanyag. De az a lényeg, hogy van itt egy ilyen nyomás az egész kerékjáratébe, és megúsztam, hogy egy rohadt pörsenés sincs rajta. Egyáltalán sehol. Úgyhogy ezt a részét, a bal oldalát azt megúsztam, mert ezt csinálták Svájcba, és ez egy profi munka. Ez látszik belülről is a szétszedett csomagtartónál, hogy ez a része profi. És a másik oldalhoz pedig egy kevésbé profi nyúlt, nem biztos, hogy ugyanott csinálták, mert itt sincs rajta egyáltalán sehol még csak pörsenés se, és ez régi javítás, tehát ez nem mostani javítás, ez egy régi javítás, és jó, viszont ebben nincs benne az a benyomás, ami azt jelenti, hogy ez nem gyári kerékív lett föltéve, hanem vagy úgy ekoldal gyártottak hozzá, ugye én nagyon sokat ekoldoztam az Ikarusba, nyújtó húzópofával, és vagy gyártottak ide kézzel egy kerékjáratívet, de ez biztos, hogy nem az, amit boltba kapni, és ez biztos, hogy nem olyan kerékjáratív, ami az eredeti, de is észrevettem még a legelőször, mikor megnéztem, sőt igazából még a hirdetési képeken is lehetett látni, hogy bizony ez itt már valaki járt az ember előtt. Aztán vonalai azok megvannak, tök jó fut minden, nincs horpadás egyik oldalon se. Azt lehet mondani, hogy jó vonalai vannak az autónak. Szóval, hogy valószínű, hogy mivel Svájc azért volt, odafigyeltek rá, azért volt vele, volt tulajdonosa, vagy volt gazdája, nem tulajdonosa, hogy szokták mondani, hogy volt gazdája, nem tulajdonosa. És akkor hiányzik 4 alkatrész az autóról. Hát 2-ért annyira nem vagyok nagyon-nagyon mérges, 2-ért mérges vagyok, de azt majd ki fogom fejteni. Van ez a küszöbszpoiler, amit levettek most decemberben, mind a 2 oldalról. És az a lényeg, hogy itt nem szabadna bemenni az ujjamnak. Ide kapható, hát nem. Ide van gyárilag egy gumi végzáró. Tehát innen hiányzik mind a 2 küszöb spoilernak a hátsó részéről egy gumi végzáró, amit úgy kell belepattintani, egy ilyen L-alakú, sőt több mint L-alakú. Mindegy, jön egy ilyen gyönyörű szép szegély, az a neve, hogy végzáró szegély, és akkor ezt lehet kapni, és itt most a Bencének hívom fel a figyelmét, hogy ugye ezért kell ez a szegély, mert itt bemegy mind a 2 oldalon a kezem, ezen az oldalon és a bal oldalon is, és ide kell rendelni, ugye akkor már beraktam a kosárba az Amajamán a 2 küszöb végzárót. Aztán, ha leengedem a kocsit, akkor még mutatom, hogy mi hiányzik. Ez a 2 hiány van az autón, ez a 2 küszöb végzáró gumi, amit pótolni kell Japánból, de az megoldható. És egyébként most jutott eszembe, hogy van még egy rozsda az autón, ami a legkomolyabb rozsda, és aminek azért nem örülök, és őszintén el fogom mondani, hogy nem láttam. Tehát én elég sokat néztem ezt át a kocsit, mindent részletesen néztem át, azt mondtam, hogy ez mi Sachs Super Touring. Hátul Sachs Super Touring gátló van benne. Szóval, hogy néztem ezt a kocsit át tüzetesen vétel előtt, és egy dolgot nem vettem észre, az pedig az, hogy teljesen el van rohadva a benzinbetöltő cső. Tehát ezt nem ússza meg az ember, hogy ezt ne cserélje. Amit ott láttok,
az is a benzinbetöltő része, tehát az nem egy külön rohadás, vagy nem külön rozsda, hanem az gyakorlatilag a benzinbetöltőnek az egyik tartozéka, a benzinbetöltőnek az egyik csöve. De ez a benzinbetöltő, ez olyan rossz állapotban van, hogy ez is rendelős, és egyrészt a Forgács-Keresztnek, másrészt pedig a Gyuszikának tartozok hálával, mert most rajta vagyunk azon, hogy szerezzünk egy ilyen benzinbetöltő csövet, és reméljük, hogy sikerülni fog, mert ez a benzinbetöltő ez cserés. Hú, ugye mennyit dumálok? Nem is tudom, hogy hol folytassam, szerintem leengedem majd. Leengedem, és akkor megnézzük a motort, a turbót, azt ott a kipufogót mondtam, hogy minden hővédő megvan, az összes. Jó van, hát igazából innen ennél többet nem tudok mutatni. Tök szépek a felnik, mind a 4 felni, ugye gyári 17 colos felni, a gyári méret az 2,17 per 45,17, de ezek téli gumik, tehát ez majd lekerül róla a téli gumi. Fékalaplap, és akkor a féket is mutattam. Jó, hát akkor most leállítom a kamerát, és akkor leengedem az autót, aztán megnézzük a motorját, és akkor utána belülről megnézzük. Elnézést, hogy most hideg is van, fúj a szél, és föl is van emelve, úgyhogy nem tudom körbejárni, de mutatom akkor a motort, meg a belsejét, és akkor még azt a 2 hiányt, amit felfedeztem. És leengedve, ezt hívják, nem tudom, talán Subaru slangbe, az egyik neve a postaláda. Ugye itt, ahol van ez a scoop a motorháztetőn, és az intercoolerhez vezeti be gyakorlatilag a levegőt, hogy átszellőztesse az intercoolert. Ezt hívják ilyen postaládának. Még amit akarok mondani, hogy ez a motorháztető, ez nyilván tudom, hogy a Mitsubishi is használ sok alumíniumot a tetejére, a sárvédőkre, a motorháztetőre. Mondjuk erről az alsó polcos, ne sértődjenek meg a Subarusok, erről a belépő szintű Subaruról én nem gondoltam volna, hogy ez is alumíniumból van, de nagyon-nagyon könnyű a géptető, mert ez egy alumínium géptető, és mindjárt mutatom belül. Motor kinyitva, akkor nézzük belülről. Igazából amit láttak a képen, ez egy teljesen széria, érintetlen, tuningmentes 2 literes boxer turbo, 4 kerékhajtással, ugye szimmetrikus 4 kerékhajtás, ami azt jelenti, hogy nincsen benne viszkó. Ez egy elég, hát nem is híres, de elég ismérve a Subaru-nak ez a Symmetrical AVD. Úgyhogy ez egy 2 literes turbo, intercooler 4x4 Impreza VRX. Teljesen gyári, sérülésmentes, már mondja tötörésmentes, sérülésmentes, tuningolásmentes, átalakításmentes, minden egyes patent, ugye ez most lett felújítva a generátor decemberben, minden egyes patent, stb. Minden kábel ott van elvezetve, ahol kell, az összes műanyag patent, minden szivárgásmentes, olajmentes, még ott ami a baloldali hengersor viszi át a 2 hengernek a jobboldali hengersorra a csöveket, még az a hővédő pajzs is megvan. Nincsen semmi folyás, ott a motortálcán is látszik a szőnyeges a motortálca. Szépek a nyúlványok, gyakorlatilag minden hővédő, illetve ez nem hővédő, hanem hogy hívják, ez a milyen sérülésvédő a csövön. Tök szépek a nyúlványok, minden nem volt sérülve, ugye klímás, minden csavar szép sárga, sárvédők is bontatlan mind a 2, eredeti Subaru, itt látszik, hogy kék, kék színű. És hát itt a nagy turbo, minden hővédő rajta. Ugye itt van a turbó előtt az egyik katalizátor, nem látszik, de ott lent valahol, ahol a turbó megkapja a betáplálást. A jobb és baloldali hengersorból ott van alul a kis mini katalizátor, ami ilyen 10 cm x 8 centis. De nézzétek meg a hővédőpaj, hát ezek nem szoktak meglenni. Ugye ez a másik intercoolernek a lecsavarozási pontja, ugye az a VRX, ez meg az STI,
a kettőnek a méretkülönbségéből. Nézzétek meg, minden hővédő, minden megvan. Milyen szép a váltó, nézd meg azt a váltót. Gyönyörű szép, érintetlen, minden kábel, minden a helyén. Mint a gyár, hogy összerakta. Tök jó. És akkor elkerül Magyarországra, aztán mindjárt folytatom, hogy ha-ha. Mi van, hogy lehet üzembe helyezni Magyarországon egy autót? Kérdésem felétek, hogy? Úgy helyezel üzembe Magyarországon autót, hogy hát kötelező az eredetiségvizsga. És ez az autó is, mikor legelőször néztem, és itt jön képbe az, hogy mi hiányzik róla. Nézzétek csak meg mi az, ablaktörlőkart? Ho-ho, ott látszik a csavar. Látod? Ott hiányzik egy kupak. Ott is hiányzik egy kupak. Mielőtt én megvettem, meg mielőtt üzembe lett helyezve, ez az autó eredetiségvizsgán volt. Úgyhogy csókoltatom az eredetiségvizsgást, vagy vizsgálót, aki leveszi a kupakokat, leveszi az ablaktörlő lapátokat, szétszedi ezt a műanyagot, mert le kell szednie, hogy megnézze, hogy eredeti a ponttegesztés, tehát lebontja a lapátokat, a kupakot, leszedi ezt, látod? És így rakja vissza. Tehát szétszed egy autót, és nem rakja össze. Jó, hogy csak patentokról beszélünk, és most megint a Bencét hozom föl, hogy azért kell az Amayamáról a két gumikupak, vagy nem gumikupak, mi az, műanyag kupak, hogy a Magyarországra elkerült az autó úgy, hogy a svájciak vigyáznak rá, hogy az összes cső ott van, ahol kell mennie, az összes patent megvan, semmi nem hiányzik, érted? Minden a helyén van, és akkor elkerül a Balkánra, és a Balkánon ilyen emberek vannak, hogy szétszedem, mert szét kell, azt összehányom. Nem nagy probléma, és tényleg az autónak az összes hiánya a két küszöbb spoilernek a hátsó gumi végzárója, meg ez a két kupak. Jó, meg hát pár patent, de hát azt a Lacinál lehet kapni, a patent Lacinál. De hát Istenem, valaki vigyáz erre a kocsira, meg a szervizek is vigyáznak, mindent úgy vezetnek, és mindent ott tartanak, ahol kell, és újra patentolja vissza, és akkor Magyarországon meg eltűnik belőle dolog. Még ha nem is nagy dolog. Na, mindegy, kidühöngtem magamat. Motort átvettük, svájci kiadás, ugye ez ebben még itt a hengerfejbe, ahol bemegy, látjátok azt az elektromos csatlakozót, itt van 4 pillangó, tehát 2 pillangó ezen az oldalon, 2 pillangó azon az oldalon, és gyakorlatilag a folytószelep, ahol a turbó tölti a motort levegővel, átmegy az intercooleren, lehűl a levegő, és a folytószelep, ugye ez még hál' Istennek bovdenes, nem egázos, ugye régi old school technológia, vagy technika, nem elgázos, hál' Istennek, hanem bovdenes folytószelep, és a többinek, ami nincs lefolytva, az a folytószelep ugye bemegy a levegő, és akkor egyből megy a hengerfejbe a szelepekhez. Most ennél nem, mert ennél van ez a két Svirflap nevezetű Svirflap, vagy mi a neve? Svirflap. Ezek a Svirflappek, amiket elektromos motor mozgat, és annak csak hidegindításnál van szerepe. Tehát a hidegindításnál az elektromos motor érzékeli, hogy hideg van, és elzárja a Svirflappeket, és akkor egy szűkített csatornán megy a levegő, vagy hogy mondjuk mindegy szűkebb keresztmetszeten áramlik be a hengerfejbe a levegő. És ez is gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy egy folytás. Tehát erre a két hengerre is van egy folytás, meg arra is a hidegindítás miatt egy folytás, és akkor, mint mondottam, ott egy katalizátor, a turbó előtt ez a kis mini, kis picike, mit tudom én, 6-7 cm 10 centis, és akkor ott, ahogy megyünk lefelé, azt mutattam alulról, még 2 katalizátor, tehát összesen 3 katalizátor. A minivel együtt 3 katalizátor. Úgyhogy elég rendesen meg van fogva ez a motor, így szériában, és még amit akarok mondani, és ne sértődjenek meg a Subarusok, hogy azért ez egy dögnehéz autó, 1400 kg.
Tehát ilyen 1,4 tonna, 1400 valahány kiló. Most én hasonlítom a Suzuki Swift-ekhez, a GTI-hez, szóval a GTI az egy könnyed, pillekönnyű, repül az úton. Azért ez az autóba kell ez a 200 lóerő fölötti teljesítmény, turbóval, meg 4 kerékkel, mert azért 1400 kiló. Szóval azért nem egy ilyen pillekönnyű autó, de viszont ahogy mész vele olyan merev, tehát annyira még úgy, hogy jó, nincs köze annak, hogy most nincsen ajtókeret, hogy keret nélküliek az ajtók, de olyan robosztus, merev ám ez a karosszéria, és azt lehet mondani, hogy hát érezni benne az, hogy van súlya. Tehát, hogy azért úgy merev. Na, ennyit a motorról. Megvan minden, mit tudom én, motor, mihez, zajcsökkentő, tehát semmi nem hiányzik, a gumitömítés, körbe, minden, tehát már azt mondom, hogy nem bánom, hogy lecsúsztam nem kékről, ugye fekete, nem kékről, nem bánom, hogy lecsúsztam, és talán az Ákos mondta, hogy nem feltétlen, nem mindig az olcsó, és hogy ne feltétlen, hogy is mondta, hogy nem biztos, hogy onnan kellett volna venni azt, amiről lecsúsztam, hanem lehet, hogy ez mindegy. Subaru megállhat holnap, megállhat jövő héten, megállhat egy hónap múlva, bármikor megállhat. Próbálunk rá vigyázni, aztán megadni mindent, ami kell neki. Én igazából minden nagyképűség nélkül karosszéria nem érdekel, tehát az én asztalom, lakatolás nem érdekel, alvázidés nem érdekel, fényezés nem érdekel, futómű nem érdekel, fék nem érdekel, mindent megcsinálok, 37 éve ezzel foglalkozok. Egy dologhoz nem fogok nyúlni, az engine. A motorhoz nem fogok nyúlni, azzal, ha bármi van, nyilván folyadékot cserélek, tehát olajat cserélek, szűrőt cserélek, légszűrő, olajszűrő, pollenszűrő, mit tudom én, motorolaj, fékfolyadék, szervokormányolaj, ehhez nyúlok. De igazából ezt úgy gondolom, hogy Subaru specialistához, akik vannak szerintem, hát 3 minimum az országban, de szerintem többen, majd az Ákos ebben már amúgy is segített. Szóval, hogy én az enginehez nem nyúlok. A motorral, ha valami van, akkor odadom nekik, akik tényleg tudják, hogy mit kell vele csinálni, mit kell beletenni, és minden csavart ugyanoda tesznek, és ugyanúgy raknak össze, és ahogy a gyár összerakta. Ahhoz nem nyúlok. Na nézzük a belsejét. Keret nélküli, ugye ezt szokták mondani, hogy keret nélküli ablak. Nagyon sok keret nélküli ablakos autón volt a Mustangtól a Camaron át a Pontiacig, szóval nekem annyira nem nagy durranás, nyilván olyan furcsa, vagy jó, ja, hülye, becsuktam, hogy vigyáztak rá, megvan minden, sportülések, ilyen nagyon jó tartású, ilyen nem tudom, sportkagyló, nem tudom milyen ülés van benne. Itt is megvan minden, az utolsó műanyagig, semmi nincsen szétbarmolva. Tök jó. Ja. Itt van az a szárny, a leszorító szárny, akkor itt van, hogy Subaru VRC, aztán ezt már én raktam rá, ezt nem így vettem, de ezt én raktam rá, ezt soha nem bírom ki egyik autós se, nem fogom agyon cicomázni, meg nem fogom agyon matricázni, de ezt úgy gondoltam, hogy teljesen esztétikus és tök jól néz ki. Itt meg fölborítom az éket. Na nézzük, extra nincs benne sok, szinte semmi. Ugye van benne távirányítós központi zár, ugye abban a korban már egyértelmű, 4 elektromos ablak, és semmi. Magasság, lámpa magasság állítás, elektromos tükör, színezett üvegek, itt vannak ezek a kagylók, ezek a sportkagylók, ami nagyon-nagyon-nagyon jó tartású. Nem is mondanád meg, hogy milyen nagy az oldala, és hogy miért tart. De egyébként tényleg, most kicsit koszos a kezem, de nincs kiszakadva sehol, még kopva sincs. Tehát kikopva sincs. Itt van egy kis gyűrődés itt, de nincsen. Hál' Istennek nincsen kiszakadva. Kopás nincs rajta. Úgyhogy ezek vannak, Momo kormány, ugye ott van egy Impreza Subaru, bőrkormány, bőrváltógomb, van egy elektromos tükör, azt mondtam, van egy könyöklő, vagyis hát egy ilyen tárolórekesz könyöklő, van egy mini hifi torony, nagyon jól néz ki, ez egy ilyen gyári Subaru
rádió, magnó, CD, igaz, hogy retro, old style, meg ilyen nagyon, nagyon retro, de én ezt nem bántanám, nem szedném ki, nekem ez annyira bejön. És zölden világít, és a műszerfal is zölden világít, amúgy tök tetszik a műszerfal. Mondom én ezt 54 évesen, 200 autó után, hogy tök tetszik a műszerfal, kurva jó. De amúgy tényleg tetszik, szóval ez a tipik japán. Én azért a japán belsőjére azért úgy, nem tudom, sokan kinevetik, hogy német prémium, meg a német belső, de nem tudom, ez valahogy az úgy, valahogy ilyen, az összkép jó. Tök jó az összképe. Klímás, ugye azt mondtam, ott a Szent Karcóra, csak ugye nincs gyújtáson. Sportpedál, gyárilag, ez is ugye a tipikus japán, hogy belülről nyílik a tanksapka és a tetőkárpit, 2 lámpa, napellenző, harmadik napellenző, ugye ez se újdonság már. És a Szabolcsnak mutatom, hogy ott van egy csúnya antenna, azt nem tudom miért rakták bele, meg nem tudom mi célt szolgál, meg nekem annyira nem tetszik, de ott van egy ilyen szélvédő antenna, miközben megvan a gyári antennája is. És nem tudom, hogy azt miért rakták oda. Na mindegy. Hű, mennyi? Ez már 1 órás videó. Úristen! De elég csináltam ilyen hosszú videót. Hű, követők! Akkor ezt most így lelövöm, mert ez nagyon hosszú lesz ez a videó. Ennyi volt a bemutató a 25 éves ide újonnan belépő a Rezeda Motors, igen, a régi Rezeda Motors, igen. Szóval, hogy a Kártek Budapesthez újonnan felvételt nyert, vagy ide költöző Subaru, 2001-es Subaru Impreza VRX-ről, ami remélem, hogy nem lesz nyűgös. Benne van a pakliba, hogy nyűgös lesz, mert Subaru, de én most úgy vagyok vele, hogy próbálok neki mindent megadni, és ha egyébként letérdel a motor, vagy bármi baja lesz, akkor büszkén föl fogom emelni a fejem, előveszem a talicska pénzt, és akkor ki fogom érte fizetni, csak jó legyen. De reméljük, hogy azért működni fog. Én azért nem olyan felhasználási móddal fogom működtetni, mint az állatok, akik kinyomják a szemét, és agyon tuningolják, és lóerőt hajhásznak. Nekem bőven elég ez a 200 plusz, mit tudom én, 20 lóerő, nem tudom mennyi, 218-nak mondják, de állítólag lehet, hogy több picivel, de ne legyen több, legyen 218, pláne így a swifleppekkel, meg a 3 katalizátorral, jó ez így. Nem szeretnék belepiszkálni egyáltalán. És szeretném, hogyha ez most így egy hosszabb távon itt maradna a kis gyerekem a csövesem mellett, szóval legyen az a kisgyerek, ez meg legyen a nagygyerek, és akkor most elmondok még egy olyan dolgot, hogy én nekem terve volt a fekete GT-imnek az utcára való megépítése. Ugye van a GLK 391 fekete GT-im, amit vettem 2013 februárban. Ugye azóta szét van rommá szedve és ki van vonva forgalomból, és úgy volt, hogyha a csöves elkészül, akkor azt meg fogom csinálni, de én azt szerintem elengedem és nem fogom megcsinálni. Úgyhogy azt lehet mondani, hogy annak a rendszámos fekete GT-nek a helyére majd így hosszabb távon talán marad akkor ez a VRX Impreza. Legalábbis most így gondolom. Igaz, hogy mindig azt szokta mondani az ember, hogy úgyis cserégeti az autókat, és akkor elad meg vesz, meg elad meg vesz, meg amúgy se bírom ki, hogy 2 évente ne vegyek másik autót. De szerintem így a hosszú távú gondolkodásommal, meg hogy mennyit nézegettem ezeket, meg hogy hát nem sokat, meg fél évnél nem többet, meg hogy talán az, hogy ezt nem is mondtam, hogy de talán az elején, hogy mennyire hat az embernek az érzékszerveire egy autó. Tehát nem a kinézetére gondolok, hanem beleülsz, becsukod a szemed, elkezdesz vele menni, milyen az autónak az összhangja, nem a motorerő, nem a gyorsulás, hanem az összhang, milyen az egyensúlya, és legfőképpen, hogy az érzékszerveidre, meg a lelkedre milyen benyomást sugároz át az autó.
És gyakorlatilag ezzel a mostani gondolatommal azt mondom, hogy majd ha autót akarok venni, akkor veszek mást, akkor elmegy az ember aztán. De ez nem feltétlen biztos, hogy ha már hogy most átnéztem, és akkor hozzájut az ember egy ilyenhez, még akkor is, ha esetleg valami gondja lesz, és akkor beletolom ezt a talicska pénzt, és megcsináltatom, még akkor is azt mondom, hogy ha mondjuk van vele mit csinálni, mert le fogom alvázvédeni, meg futóműpucolás, meg stb. De én úgy gondolom, hogy ha ilyenhez most sikerült egy ilyet beszippantani, akkor nem feltétlen akarom kiadni a kezemből, nem, akkor inkább másik autót kell venni mellé. Aztán ezt betolni majd a leendő, talán másik házba, ahova költözünk, a leendő másik garázsba, hogy akkor álljon egymás mellett a Suzuki versenyautó, meg ez a VRX, és akkor amúgy is lesz mellette másik autó, lehet, hogy el lesz adva a Zsája, el lesz adva a Toyota, és akkor a Zsáját eladva, meg a Toyotát eladva még kipótoljuk, és akkor veszünk egy másik nagyobb kirándulós autót, de lehet, hogy a kisgyerek meg ez a nagygyerek akkor maradna. Meglátjuk. 1 óra 5 perc. Srácok, le kell zárni a videót, ez már nagyon sok volt. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a felvételt, köszönöm, hogy kivárjátok mindig, hogy rohadt sokat kell várni erre az új felvételekre. Nézzétek el nekem, hogy nem vagyok youtuber, én csak egy hobbista vagyok, aki próbál információt átadni, javarészt inkább a Suzukikról. Majd később lehet, hogy a Subaru-ról is, de én ebbe annyira nem akarok belemerülni. Szakmailag meg fogom csinálni, és akkor jó időben, kizárólag jó időben használni. Tehát én nem lesz az, aki a 20 centis hóba fog pörögni egy Impreza turbóval. Az nem én vagyok. Szóval, legyetek jók, kövessétek a csatornát, és reméljük, hogy nem megy a Suzuki motor összerakás rovására most ez a Subaru, mert szerintem ezt most be fogom rakni egy másik garázsomba, és akkor indul a Suzuki motor összeszerelés, ahogy egy kicsit jobb idő lesz. És a jobb időt úgy, hogy ilyen kicsit szobahőmérséklet. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a feketének mondott kék autónak a felvételét és videóját. Kövessétek a csatornát, legyetek jók, sziasztok!